Egyszer volt, hol nem volt. Egy tengerparti világító toronyban élt egy toronyőr és az ő egyetlen szerelme. Szeretetben és vidámságban teltek napjaik. Sok zenével és tánccal. A szívem választottja. Egy igazi világító toronyban éltek. Az őrnek és szerelmének csak egy valami hiányzott az életéből. De aztán megérkezett a kislányuk, és az életük teljessé vált. Kellynek nevezték el, ő pedig anyának és apának hívta őket. Hűha! Megkóstolod? Szabad egy táncra? Hát persze. Kelly nagyon szerette a szüleit, akik szintén szerették őt. Úgy hitték, boldogan élhetnek, még meg nem halnak. Mikor egy nap... Ó, Susanna, ne sírj utánam! Alabamából jöttem, s mindig táncot jár a lábam. Ó, Susanna, Gyere, kicsim! ne sírj utánam! Alabamából jöttem, s mindig táncot jár a lábam. Miután egyetlen szerelme elment, apa többé nem énekelt vagy táncolt. A világító torony elsötétedett. Kelly nem tudta őt boldoggá tenni, pedig a kislánynak anyja halálával nagyobb szüksége volt rá, mint bármikor. Ahogy az apa szíve megszakadt, úgy kezdett a kislányi is gyengülni. Bármennyire szerette volna, nem erősödött a szíve. Senki sem tudott rajta segíteni. Sem az orvosok, sem az apja, aki napról napra egyre jobban eltávolodott tőle. Gyere! Nem kérsz valamit reggelire? Nem vagyok éheskesz, néni, de bekapok valamit. Felmegyek a bőröndödért, a barátnőd mindjárt itt lesz. Kösz, apa. Biztos, hogy nem gondoltad meg magad, Kelly. Hadd vigyünk el mi. Apádnak sokat jelentene. Rose szívesen elvisz, és már úton van. Különben is útközben dolgoznunk kell. A kocsiban lesz rá időnk. Hát, bárcsak más diktálna a szíved. Ne aggódj. Este felhívlak. Kedves tőled, hogy eljöttél, Rosie, de tudok magamra vigyázni. Nem vagyok gyerek. Tudom, de jól vagyok. Tényleg.
Itt is vagyunk. Miért nem mehetek be veled? Segítek berendezkedni. Meg leszek. Köszönöm. Kelly? Ha megműtöttek, 10 napi kórházban leszel. Aztán még 6 hét, és jöhetsz is visszadolgozni, jó? Kösz, Rosie. Sok sikert. Oké. A lába még mindig be van dagadva. Egy 1-től 10-ig terjedő skálán, ahol a 10 a legrosszabb. Mennyire rossz? 7. Folyamatosan? Dr. Jameson-t várják a 2-es korszerepben. Legalább már várólistán van. Ön szerint még mennyit kell várnom? Tudja, hogy egy ilyen helyzetben nehéz megjósolni az időt. Nekem munkám van, és sok más dolgom. Nem várhatok itt életem végéig. Nem, valóban nem. Szervusz, kedvesem! Remélem nem baj, hogy itt tettem-vettem, csak szerettem volna, hogy minden szép és otthonos legyen, mire megérkezel. Köszönöm. Hová dughatom be a laptopomat? Ide le! Hát nem gyönyörű? Az unokáim segítettek, és mi lettünk az elsők. Elhiszed ezt? Mármint hol? A karácsonyi dekorációs versenyen. Olyan szép, hogy nem szívesen dobom ki. Enélkül magányos lennék. Szilveszterkor újévi angyalt csinálok belőle. Ezzel a kis csákóval. Mit szóltok? Tökéletes. Neked is adok egyet. Ó, nem nagyon hordok ilyesmit. Tehát nem is neked kell, hanem az állványodnak. Emberek! Tadám! Bemutatom nektek az új szobatársamat, Kelly Morgant. Hello. Hello. Jasper Keats vagyok. Épp időben jöttél. Szilveszter este van, gyerekek! Ma nagy bulit csapunk! Jó munka lesz, igaz, Frank? Ha te mondod. A fiatalok ma este berúgnak, karamboloznak, és agyhalottan kerülnek a kórházba. Ez a olyan várólistás humor. Majd megszokod. Remélem nem. Ó, mi a vércsoportod? Frank. Nem a melméretét kérdezte. Ás vagyok. Nem sok időnk lesz barátkozni. Miért nem? Mert átesel majd a műtéten. Pikpak. Szegény Frankie nullás vércsoportú. És nullás szívhez sokkal nehezebb hozzájutni, mint nekünk az áshoz vagy béshez. Mindenkinek az kell. De te még itt vagy. Lassan 2 hónapja. Az én esetemben tényleg a méret a lényeg. Ha-ho, emberek! Egy egészséges új évre! Boldog új évet, buék! Boldog új évet! Egészséges új évet! Boldog új évet! Boldog új évet! Boldog új évet! Boldog új évet! Meglepetés! Ti meg mit csináltok itt? Miért üljünk otthon másnaposan január 1-én? Na nem, az túl depresszív. Mert ez nem az. Nem. Megérte a néhány órás út, hogy láthasson. Ahogy mondja. Milyen kedves. Eljöttetek idáig csak, hogy lássátok? Én Darlene vagyok.
Ő pedig Lulu. Hello! Jó napot! Ők Jennifer, Tina, Matthew, én pedig Rose vagyok. Kelly kollégái a magazintól. Magazintól. Nem is mondta. Talán szégyelsz minket? Mi? Nézd, mit hoztunk? Ó. Ráraktátok a fejem egy modell testére. Nézd csak. Szerintem nagyon jól passzol. Új szív, új melltartó méret, végül is egész logikus. Igen. És nézd, mi van még itt. Kiteheted a falra. Mi az? Kelly imádja Jean Kellyt, nem mondta? Ezért kell neki az új szív. Az övét Jeannek adta. És nem nekem. Köszönöm, hogy eljöttetek. Boldog új évet, drágám! Boldog új évet. Boldog új Majd évet. hívlak. Aztán jó legyél. Mindjárt megyek én is. És igazából hogy vagy? Várok. 2 lehetőség van. Vagy kapok egy új esélyt, vagy meghalok. Ne beszélj így, Kelly. Rendbe jössz. Vigyázz magadra. Alig várom, hogy lássam Jasper bácsit. Én is. Ott van! Jasper bácsi! Jasper bácsi! Sziasztok, lányok! Hoztunk egy feleséget. Hoztatok egy guminőt? Ne éld bele magad. Ez csak poén, nincs felfújva. Nehogy felizgasd magad. Nem akartuk, hogy egyedül legyél, amíg a szívedre vársz, Jasper. Apu azt mondta, ha kutyát vehetünk, akkor feleséget is. Igen, Lailának neveztem el. Lailának? Tessék, a tied. Köszönöm, ez kedves. Esküszöm, nekem semmi közöm nem volt a bájos Lailához. Azt gondoltam. Gyönyörű vagy ma. Köszönöm. Elmegyek sétálni. Te nem jössz? Darlene. Jól vagy? Darlene. Erre var gombot, Frank. Csak azt nem mondd, hogy nem értelmes szó. Ha akarod, hozok neked egy szótárt. Ő itt a bájos Laila. Nőj fel! Többet kéne nevetned. Jót tenne. Csap bele. Itt van. Kelly? Kelly. Apa, Cass néni, mit csináltok itt? Már 2 hét eltelt, Kelly. 16 nap és 20 óra. Ezt neked hoztuk. Köszönöm. Keresek neki egy vázát. Mi az? Jól vagy, Kelly?
Maguk szerint ez vicces? Megölhették volna! Apa, jól vagyok. Semmi baj. Sajnálom, uram, elnézést kérek. Jól vagyok. Hallod? Jól vagyok. Aggódom miatt. Nem lesz baja. Ne aggódj. Rendbe fog jönni. Ez akkor hány pont? Mindegy, úgysem tudsz legyőzni. Ezzel a szóval biztos nem. Dr. Smith várják a 2-es műtővárójába. Dr. Smith várják a 2-es műtővárójába. Most pedig folytatódik élő közvetítésünk a táncversenyről. A párosok már melegítenek. Mindenki izgatottan várja a táncmaraton kezdetét. Igen. Ne felejtsük el, hogy nagyon fontos, hogy a táncosok milyen benyomást tesznek a zsűri tagokra. Hiszen itt nem csak az állóképességről van szó. Te mit csinálsz? Megnevettetlek. Szerinted nevetek? Hát kéne. Nem értem, miért nevetgél itt folyton mindenki. Szerintem nem illik. Mi olyan vicces ebben? Őszintén. Ami a korábbit illeti, nem akartunk megsérteni. Nem gondoltuk, hogy az öreged ilyen rosszul fogadja. Tudod, ezen a helyen vagy nevetsz, vagy sírsz. Szerintünk csak így lehet kihúzni. Mindig mondom a kintieknek, hogy a biztonsági öv teljes időpocsékolás. Ja. És a légzsák? Kinek kell? Abba még nem gondoltál bele, hogy az, aki odakint sétál a saját jól működő szívével, jobban megérdemli, mint mi? Mint bármelyikünk idebent. A megállás nélkül folyó táncverseny nyertesei automatikusan belépőt nyernek a 15 hetes országos bajnokságra. A képen épp a tavalyi nyerteseket láthatjuk. Igen. Mi történt? Most hívták Franket. Itt a szíve. Hello, Frank. Hogy vagy? Bírod még? Nehezen. Jól van. Jól néz ki. Lehet, hogy Kellynek van igaza. Lehet, hogy nem érdemlem meg annak a szegény embernek a szívét. Nem. Felejtsd el, Frank. Te megérdemled. Elmondhatok érted egy imát? Igen. Uram, kérlek, ne hagyd el a mi Frankünket. Hordozd őt a tenyereden, mint egy törékeny kismadárkát, hogy átvészelje a nehéz időket. Jól van, Frank, ne izgulj. Minden rendben lesz. Sok sikert, Frank, ne aggódjon. Itt vagyunk. Hello. Az orvos azt mondta, jól sikerült. Tudom. Úgyhogy... holnap te is lemehetsz az intenzívre, hogy megnézd, hogy van. Fenébe! Mi az? Ne érts félre, Kelly. Szeretem Franket. Tényleg? Örülök neki. Igen, tudom. De meddig kell még várnom?
Van olyan jó a helyesírásod, hogy kiállj ellenem? De a csúnya szavak nem érnek. Attól függ. A te szótáradban mi számít csúnyának? Érzelem? Sebezhetőség? Összetartozás? Ha ki tudod rakni, hogy összetartozás, akkor te nyertél. Kezdjük. Lássuk. Lemegyek hozzá az intenzívre. Oké. Jasper, rossz híreim vannak. Jaj, ne! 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 Mi történt? Nem igaz. Jasper, nyugodjon meg, vagy rosszul lesz. Azt mondták, hogy minden rendben. Mindig tornázott. Jól étkezett. Már járni is tudott. Most meg azt mondja, hogy meghalt. Ennyi? Meghalt? Nem, ezt nem hiszem el. Hallottál Frankről? Tudod, csak miattuk csinálom ezt az egészet, az unokáimért. Mennyivel könnyebb lenne, ha egyszerűen meghalnánk. De nem halhatunk meg csak úgy. Előbb szenvednünk kell. És a verseny tovább folytatódik. Nem tud aludni? Kedd van, vagyis túl vagyunk a táncmaraton első 24 óráján. A párok egyelőre derekasan állják a sarat, de vajon még meddig? Készen áll? Mire? Maga jön. Szorítunk, Kelly. Szorítunk. Szorítunk, érted, Kelly? Ne aggódj. Imádkozunk, érted? Minden rendben lesz. Ó, Susanna, ne sírj utánam. Alabamából jöttem, s mindig táncot jár a lábam. Szorítja a kezem. Anya. Anya. Itt vagyunk, Kelly. Cass néni és én. Apa. Köszönöm, hogy itt vagy. Fáj valamiért? Nem. Nézzenek oda! Már is fel alá járkál. Ez aztán a haladás. Hagyja, hogy segítsen, úgy könnyebb lesz. Jól vagy, Kelly? Igen. Miért nem szóltak, hogy Jasper is kapott szívet? Komplikációk léptek fel, majdnem elveszítettük. Akkor is. Valaki mondhatta volna.
Hosszú lesz a gyógyulási idő, de ő is felépül. Jó, van még kettőt. Nagyon jó. A hajlásnál nehezedjen a jobb lábára. Soha ne erőltesse túl. Olyan ügyesek vagytok. Nagyon szép. Tudom, miért mondjátok ezt, de akkor is be fogok menni. Csak hogy lássam, mi a helyzet. Otthon, édes otthon. Üdv itthon! Mit csináltatok itt? De hát mi ez itt? Ez a kép, meg a lufik, és... Elhoztátok az irodámat a lakásomba? Minden itt van. Így innen is tudsz dolgozni. Tudjuk, hogy anélkül úgysem bírnád ki. Ti megőrültetek. Nincsenek fájdalmai? Csak az ínyem fáj. Fogmosásnál mindig vérzik. Ez azért elviselhető. Igen, kibírom. És érzelmileg? Még nem vagyok önmagam. Hogy érti? Nehezen koncentrálok. És feltűnnek dolgok. Például? Hogy hogyan fújja a szél a leveleket. Erre sajnos nincs gyógyszerünk. Hello, darling. Jó napot. Gratulálok. Szia! Te már is sétálsz? Jaj, de édes, köszönöm. Mondták, hogy baj van az emeleten, úgyhogy feljöttem. A mindenit. Pedig azt mondták, még hetekig bent leszel. Jól nézel ki. Dr. Jackson szerint már mehetsz is rehabra. Épp odaindultam. Hogy érzed magad? Újjászülettem. És te? Nem mondanám, hogy újjászülettem, de... Tudod, hogy értem? Senki nem mondta, hogy ilyen lesz. Egészségesnek tűnsz, és tele vagy élettel. Az nem kifejezés. Akarsz táncolni? Nem táncolok. Nem tudsz, vagy nem akarsz? Nem tudok. Nem tudsz? És mi van, ha Gene Kelly felkér? Be kell érni egy rajzfilmegérrel. Értem. Ott ültem a misén, és végig próbáltam odafigyelni arra, amit a pap mondott, de másra sem tudtam gondolni, csak egy epresszódára. Epresszódára? Már vagy 16 éves korom óta nem ittam epresszódát, még csak meg sem kívántam. De Sallyvel beültünk a kocsiba, és addig hajtottunk, amíg találtunk egy kis helyet, ahol még kapni. Hazafelé megittam 2 üveggel. 2 üveggel? Soha semmi nem ízlett még annyira.
És akkor döntöttem el, hogy megpróbálom. Csak írok nekik egy levelet. A szabályellenes. A transzplantációs központon keresztül nem. A családja eldöntheti, hogy akar-e látni. Egy nő élete véget ért, hogy az enyém folytatódhasson. Meg akarom köszönni. Tanárnő autóbalesetben életét vesztette. Itt a busz! Szia, papa! Jó reggelt! Szia, papa! Kelly, gondolkodtam, járjunk táncórákra. Jó edzés. Komolyan mondom. Szerintem mindkettőnknek jót tenne. Még élvezném is. Bizonyos kutatások kimutatták, hogy a keringő... Nem tudok táncolni. Nem, ha meg sem próbálod. Veled álmodtam. Kérlek, ne mondd el. Nem kell zavarba jönnöd, Kelly. Nagyon jó volt. Szerinted egy gyöngycsorral még a bájos Laila is jó. Tudod, még mindig úgy kezelsz, mint a pasit, aki szívre vár. Pedig már van. Nekem ugyanolyannak tűnsz. Igen, de már nem elég, hogy hazamenjek a bájos Lailához. Komolyan mondom, Kelly, az a legrosszabb az egészben, hogy magányos vagyok. Nézd, sok mindenen keresztül mentél, az egész tested teljesen... Te magányos vagy? Igen. És ez nem múlik el, ha mondjuk szókirakózol, dolgozol, vagy táncolsz. Attól nem. És ha hazakísérlek, elmúlik? Nem biztos, hogy akarom, hogy elmúljon. Mintha lenne valami célja. A magány odaköt valamihez, amihez ragaszkodom. Valakihez? Szia, Jasper. Majd találkozunk. Szia, Kelly! Gyertek, most Csúszunk le a csúszdán, vagy inkább hintázzunk? Mit csináljunk? Gyertek! Kapj el! Te jössz! A biopszia eredménye rendben van, és a csontsűrűség is normál értékű. Úgy tűnik, a testmozgás megtette a hatását. Még mindig nézegeti a hullófa leveleket? Hisz a sejtmemóriában? Nincs tudományos bizonyíték a létezésére, csak egy romantikus elképzelés. Önből nem néztem volna ki, hogy hisz benne.
Azelőtt nem hittem. Ahogy mondta korábban, a hullófa leveleket sem nézegette, igaz? Találkoztam egy kislánnyal. Mindenhol őt keresem. Még álmodtam is róla. Köze lehet a donorhoz? Az anyja volt a donorom, Jane Cummings. Felkereste a családot? Csak megnéztem az interneten. Tudtam, hogy mikor halt meg, és azt is, hogy a kórház közelében kellett történnie. Riporter vagyok, utána kellett néznem. Kelly! Mi ebben a szörnyű? Darlene is találkozik a donorja családjával. De most egy kislányról beszélünk, aki elveszítette az anyját. Tudom, de folyton rágondolok. A műtétem előtt nagyon tartózkodó ember voltam, akinek senkire nincs szüksége. De ez a kislány minden percben mágnesként hoz magához. A szívemet kéne követnem, nem gondolja? Lesz ma még óránk? A házit. Én sem de tudom. nem írunk ma belőle. Akkor játszunk tovább. Megvan ide a labdát. Ügyes voltál, most szaladj körbe. Gyerünk gyorsan. Megvan. Most az enyém. Add vissza. Vedd föl a labdát. Igen, így van. Sikerült. De ügyes voltál. Mi az? Te soha nem bánod, hogy nem volt gyereked? Volt gyerekem. Ott voltál te? Úgy értem, igazából. Miért? Te talán nem voltál igazi? Azzal a sok sebbel, vérző orral, és azokkal a végtelen szókirakóital? És az öleléseimmel. Hát persze. Ezt most azért kérdezed, mert gyereket szeretnél, Kelly? Nekem nem lehet. A testednek talán nem lehet, de... Csak, mintha hiányozna valami az életemből. A szívem nem feltétlenül azt akarja, amit meg is kaphat. Keti, óvatosan. Fiúk, lassabban. Olyan vagy, mint egy angyal. Az vagy? Ezt miből gondolod? Csak nézel engem, ahogy az angyalok szoktak. Gondolod? Az angyalok tudják, hogy milyen a halál, de ők mégis élnek, és vigyáznak ránk. Általában láthatatlanok, kivéve, ha szükségünk van rájuk. Gyertek, gyerekek! Mozgás gyorsabban! Ő is angyal? Még találkozunk? Igen. Mit mondott? Hogy őrangyalok vagyunk. Látod, mit rajzolt? Szegénykém. Te mit csinálsz itt? Nem tudod? Honnan tudnám? Én kaptam az apja szívét. De a cikk szerint az apa csak megsérült, és az intenzívre vitték. És ott is maradt. Honnan tudod? Dr. Jacksontól. Megmondtam neki, hogy tudnom kell valamit erről a férfiról. Csak egy kis valamit. Akármit. Bármit. És elmondta neked, hogy én mit mondtam? Nem. Arra akkor jöttem rá, mikor megláttalak itt leskelődni. Leskelődni? Én nem... Nyugi. Egy leskelődőt csak egy leskelődő ismer fel. Ez az egész annyira valóságos, nem? Úgy értem, most olyan érzelmeket tapasztalok, amiket korábban még soha nem éreztem.
Ez lehengerlő. Tudom. Itt nem ehetünk semmit. Miért nem? Azért, mert tönkretesszük az új szívünket. Mit adhatok? 3 hotdogot és 2 vizet. Már is. 3? 2 ide, 1 oda. Ennyit nem is lehet enni, de egyszerűen folyton üres a hasam. Éjjelente lerohanom a fagyasztómat. A nővérem mindig jó sokat főz. Egy részét lefagyasztom, de még nem ismeri az ízlésemet. Egyik este megettem egy egész doboz csoki szorbetet, hajnali 1 és 3 között. Egy egész dobozt? Igen, de zsírszegény volt. Legalább annyi. Tudod, néha nem csak a gyomromat érzem üresnek. Mikor először láttam őt, épp a buszról szállt le. Az utolsó lépcsőfokról leugrott, ahogy szokott. Felnézett, várva azt, aki az ajtóban szokott állni. És mintha hirtelen leesett volna neki, hogy az a valaki már soha többé nem lesz ott. Aztán elballagott. Esküszöm neked, Kelly, akkor ott majd megszakadt érte a szívem. Ott van. Pirosban. Igen, ő az. Gyere, menjünk. Repülni is tudtok? Nem. Mi is csak emberek vagyunk. Ahogy te. Néha felmentek a mennybe. Nem, kicsim, nem szoktunk. De tudtok üzenni valakinek, aki a mennyben van? Mondjátok meg anyáiknak, hogy szeretem őket. Azelőtt nem mondtam nekik, de nem tudtam, hogy ez történik. Mi történt? Autóbaleset. Arról te nem tehetsz, kicsim, hidd el, nem a te hibád volt. Gyerekek, vége a szünetnek! Mondjátok meg nekik. Én nem akartam. Mindenki jöjjön. Jól van. Jól van. Nem vagyok biztos ebben. Miben? Abban, amit csinálunk. Mintha csak játszanánk vele. Igen. Csak a közelében akarok lenni. Tudom. Kösz, hogy hazakísértél. Nincs mit. Sajnálom, Darlene. Olyan szomorú volt. Azok a szegény emberek annyira próbálkoztak, de akárhányszor rám néztek, csak engem láttak. Nem őt. Nem a lányukat. Aki szerette George Harrisont, a görkorit. És az epresszódát. Szia, Rose. Lejárt a határidő? Ne is mondd. Hát csak kíváncsi voltam, milyen érzés ezt mondani neked. Ha-ha. Mi a baj? Nem tudom. Talán nincs benne a szívem. Nagyon vicces, Kelly. Igen. Nem tudom, mit művel itt, de ki fogom hívni a rendőrséget. Mi azért vagyunk itt, hogy megvédjük a gyerekeket. Maga meg minden nap itt ül, és innen cserkészi be őket. Nem cserkésztek be senkit. Sajnálom, ezt majd a rendőrség eldönti. Kérem, várjon! Nem azért vagyok itt, hogy gondot okozzak, csak kérdeznem kell valamit. Ismerte Jane Cummingsot? Itt tanított. Szervdonor volt. Én kaptam meg a szívét. Ha ő nem hal meg, akkor valószínűleg én most nem lennék itt.
Igen, Jane a kollégám volt. Sajnálom. A barátnőm volt. Reggelente a szívem rám tör. Sok olyan érzés, ami nem hozzám tartozik, hanem hozzá. Nem állítom, hogy tudom, min mehetett keresztül. Az biztos, hogy Jane örülne, hogy megmentette az ön életét, De jó lenne, ha a saját életemet élném, bár tudnám. Nem tudja, mennyire szeretném, de minden este a kislánnyal álmodom. És amikor felébredek, arra gondolok, mennyit szenvedhet szegény. Szeretnék segíteni. nem helyes, amit tesz. Összezavarja Sarát. Azt hiszi, ön angyal. Ha ez megvigasztalja, Jane biztos megértené, mit érez. Látná a dolog szépségét. Köszönöm, hogy ezt mondja. Bent voltam a kórházban, amikor Sarah született. Jane szeme ragyogott az örömtől, és azt mondta, nézd ezt a kis tücsköt. Annyira szerette. Ölelje meg helyettem is. Jasper, hallottad, mit mondtam? Igen, hogy ne menjünk vissza. Nem mehetünk vissza. Tücsök érdekében. Csak még jobban összetörjük a szívét. Még túl fiatal, hogy megértse. Mindenki azt hiszi, hogy emberrablók vagyunk. És teljesen jogosan. Talán nem vagyunk százasak, de veszélyesek sem. Talán mégis. Hé, a magad nevében beszél. Szerinted hogy fogja érezni magát szegény, ha rájön, hogy nem két angyal vagyunk, akik elviszik az üzeneteit a szüleinek? Ha rájön, hogy csak húsvér emberek vagyunk, akár csak ő. Ráadásul elég rossz húsból. Írnunk kell a nagyapjának. Ezt tegnap kaptam, ezért hívtam be önöket. Olvassák el. A nagypapa lényegében azt írja, hogy a kislánynak az a legjobb, ha nem lépnek vele kapcsolatba. Most veszített el a szüleit. Sajnálom. Én oda megyek. Hova? Beszélek az öreggel. Nem hiszem, hogy ez jó ötlet. Azt mondták, hogy... Akkor is látnia kell, hogy érzünk Kelly. Aztán mondjon nemet. Mr. Landress, jó estét. Nem árulunk Tudom, semmit. kik maguk. Mr. Landress, tudjuk, hogy nehéz. Meg kell védenem az unokámat. Meg kell védenem, úgyhogy kérem, hagyjanak végre békén minket. Oh. Emlékszel, amikor az ágytakarót vartad? Néztem, ahogy összevarrod anyaruha darabjait. Szörnyű tél volt. Akkor azt hittem, már soha többé nem leszel boldog, Kelly. Reméltem, hogy most az leszel. Igen, én is. Valahogy meg kéne próbálnod. Sok út vezet a boldogsághoz. Csak válasz egyet. Aloha! Jó vagy. Be kell vallanom, hogy egyre jobb vagy. Valahogy el kellett foglalnom magam gyerekkoromban. Elég hosszú volt. Visszamész részmunkaidőben dolgozni még a program alatt? A börtönben? Nem. Nem vesznek vissza? De biztos adnának.
valami telefonos munkát. Kedvelnek engem. Hiányzik az állásom. De? Jó itt kint. Most van időm olvasni, szórakozni és a srácokkal lógni. Egyenlőre jó ez így nekem. Na gyere. Ezt nem fogod elhinni. Ezt nézd. Ez hány pontot ér? Én nem tudom, hogy mondjam meg. De... Mit? Ez egy érvényes dupla pontos szó, baby. Számold a pontokat. A ciklosporint óval írják, és nem evel. De igen. Nem, és ez biztos. Tudnod kéne. Sokáig csak ez tartott életben. Most belém kötsz? Igen, belét kötök. Ezt akkor vehetem hivatalos fellebbezésnek? Erre semmi szükség. Idehozom a gyógyszeres dobozt, és te is látni fogod. Oké, gyerünk, hozd ide! Jól van, tiéd a pont. Ezt akartam hallani. Köszönöm. 30 ponttal vezetsz. Ne neves! De muszáj. Miért? Mert kezdesz elpuhulni. Kezdesz elpuhulni. Nem is. Nagyon jól tudod, hogy a ciklosporint óval írják, és nem evel. Jól tudod. És? Ó, Szuzanna, ne sírj utánam, Alabamából jöttem, s táncot jár a lábam. Ó, Szuzanna, ne sírj utánam, Alabamából jöttem, s táncot jár a lábam. Ki az? Már is indulok. Mi a fenét műveltél? Belázasodtam. Hol van Dr. Jackson? Itt vagyok. Mi a baj? Próbálunk rájönni. Már vettünk vért, igaz, Jasper? Igen, Doki. Nem zavarja Kelly? Nehogy felmenjen tőle a vérnyomása. Nem, maradhat. Csendben lesz. Dr. Jackson. Köszönöm. Elaludt. Nem akartam őt egyedül hagyni. Hát persze. De jól lesz, ugye? Először meg kell tudnunk, mi okozza a lázat. Valószínűleg semmiség, hamar rendbe jön. Na és ha nem? Ne gondoljon a legrosszabbra. Ismerem már. De annyit szenvedett már. Igen. És még annyi mindent akar. Tudta, hogy be akarja fejezni a szociológia tanulmányait? Nem. Segíteni akar az embereken, még mielőtt bajba kerülnének. Kelly, mindent megteszünk. Sajnos ez néha nem elég. Jó. Szia! Haldoklom. Dehogy is. Miért vagy még itt? Róla álmodtam. Tücsökről. Tényleg? És mit csinált? Nevetett. Volt egy nagy juharfa, azon meg egy óriási hinta. Én csak löktem az ég felé.
Ő pedig egyre magasabbra akart menni. A nevetése, mintha buborékokból lett volna. Amíg elszálltak és mindent elleptek. Bárhová néztél, ő nevetett. Ez gyönyörű álom. Kelly, mit csinál még itt? Aggódom. Ezzel nem segít Jaspernek és saját magának sem. Kérem, menjen haza és pihenje ki magát. Jöjjön vissza. De volna. mindig ez lesz, ugye? A szívátültetésen átesett páciensek mindig nagyobb veszélynek vannak kitéve. Le kell gyengítenünk az immunrendszerüket, hogy befogadják a szívet. Ennek ez az ára. Tehát nincs felhőtlen boldogság. Én nem ezt mondtam, Kelly. Bizonyos határokon belül lehet, hogy... Szóval lehetek felhőtlenül boldog, de csak bizonyos határokon belül. Elnézést. Néhány dolgon változtatniuk kell. Majd meglátja. Ne nézz ide, ne lesz. Ez így nem ér, Jasper. Ez túl jó ahhoz, hogy elrontsd. Oh, mikor nézhetek? Most. Látom, jobban vagy, már is csalsz. Miért? Még meg sem néztem. De csaltál. Ez több mint 7 betű. Összetartozás, az 13 betű. Mikor először játszottunk, azt mondtad, ha kirakom, én nyerek. De csaltál! Kivetted a dugi betűket a pizsamádból, vagy akárhonnan, és utána volt képet kirakni, hogy te nyerhess. Igazából nem akarok nyerni. Akkor? Nekem az összetartozás kell. Tudod, hogy mit jelent a szó? Persze, hogy tudom. Mit jelent? Ez nevetséges. Mondd el. Azt jelenti közelség, együttlét, kapcsolat. Igen. Gyere ide, kérlek. Nem. Csak közelségre vágyom. Én csak... Gyerekek, lassan indulunk, készüljetek! Gyertek ide! Most én jövök! Add ide! Nézzétek! Íí! Á! Still, hová lett Jasper? Tartsa. Hazaengedték Kelly. Semmi baja. Csak hazament. Haza? Mhm.
Kelly. Éhes vagyok. Tessék? Éhes vagyok. Mit csinálsz? Nincs vaj? Van citrom. Én vajat szeretnék. Valami baj van? Igen, van. A citrom egészségesebb. Csak kóstold meg. Előbb szét kell nyitni. Azt gondoltam. Törd fel a páncélját, vagy így akarod megenni? Bocsi, haver, ez van. Inkább te, mint én. Rájöttem, hogy megijedtem. Mitől? Attól, hogy elveszítelek, amikor beteg lettél. Megijedtem, aztán attól ijedtem meg, hogy megijedtem, és aztán... Mert kedvelsz? Idáig soha nem jutottam el. Soha? Sajnos nem. Már rég feladtam. Amikor az anyám meghalt. Annyira fájt? Az apámnak igen. Tudtam, hogy soha többé nem lesz boldog. Lehet, hogy egyszerűen feszült természet, nem? Amikor velem üvöltözött, annak tűnt. Azt megérdemelted. Nem igaz. De igen. Úgy tűnt, hogy veled üvöltözik, de igazából magával üvöltött, amiért hagyta, hogy beteg legyek. Ilyen a gyász. Ha nem vigyázol vele, minden jót behálóz, és oda az életed. Ezért aggódom annyira tücsök miatt. Nem akarom, hogy a gyász, vagy a nagyapja gyásza útját állja annak, amit még az élet tartogat számára. Vénember. Jasper. Taníts táncolni. Ahogy akarod. Add a kezed. Rendeljünk kínai kaját. Van egy nagyon jó hely a közelben. Finomak az ételeik, és mindent gőzben párolnak. Nem vagy éhes. Vagyis minden zsírszegény. Én éhes vagyok. Nagyon. Ez nem éhség, Kelly. Nem lehet. Ne, kérlek. Hívjam fel a dokit, és kérjek tőle engedélyt. Ne! Attól félsz, hogy a szívünk nem bírja az izgalmat. Összetartozás. Mi ez? Egy mese, amit tücsöknek írogatok. Jasper szíve tökéletesen illett az övéhez, mintha egymásnak teremtették volna őket. Gondoltam, ezt talán könnyebben megérti, ha valaha eljut hozzá. Ez gyönyörű, Kelly. Mióta csinálod? Egy ideje, ha nem tudok aludni. El kell küldened neki. El kell küldenünk. Tisztelnünk kell a nagyapja kérését. Nézd, kedves koboldnak rajzoltam meg. Biztos azt hiszi, eltűntünk.
Eddig nem. Még itt vagyunk. Ameddig lehet. Nyomtasd ki. Úgy jobban látom. Mondd csak, te kérsz reggelit? Én éhen halok. Biztos? Majdnem. Előbb-utóbb ki kell lépnünk a házból. Kifogunk egyszer. Most eljössz. Mi ez? Ez nem egy szó. Gyere hozzám. Ez egy kérés. Gyere hozzám. Mit mondasz? Ez egy kicsit hirtelen jött. Szeretlek, Kelly. Ő az a Jasper, akit be akarsz mutatni? Na és tud viselkedni? Túlságosan fél apától. Szabad egy táncra? Jöjjön. Oh. Oké. Én szeretnék bejelenteni valamit. Kelly. Majd én. Ha megengedi, szeretném elvenni a lányát. Elvenni? Feleségül. De alig ismeritek egymást, csak pár hónapja. De a szíveink régebb óta. Majdnem 10 éve együtt vannak. Apa! Mindig úgy képzeltem, hogy te vagy a fény. Amikor egyedül voltam és féltem, azt képzeltem, hogy időnként te nézel be hozzám. Soha nem voltam apának való. Csak az anyád gondolta úgy. Azt hitte, tudok rólad gondoskodni, és meg tudlak védeni. Hiszen úgyis nagy gyakorlatom van benne. De meg is védtél, apa. Megvédtél. Felneveltél. És szerettél. Jasper jó ember. Vigyázni fog rám. Megbízhatsz benne. Remélem is. Különben én látom el a baját. Na, megvan? És szép? Mintha farsangi jelmezt választottam volna. Nem ismerek magamra benne.
Én fel foglak ismerni, és csak az számít. Ezt nézd meg. Jasper. Igen. Ez gyönyörű. Én csak összeraktam, te rajzoltad. Odaadhatnánk Tücsöknek, nász ajándékként. Ó, nem tudom, Jasper. Mit nem tudsz, Kelly? Nem akarom összezavarni. Én sem, Kelly, de... Most hallgassunk a szívünkre. Oké? Okay? Tedd a meghívó mellé. Ó, Susanna, ne sírj utánam, Alabamából jöttem, s mindig táncot jár a lábam. Mi az? Tudod, egy édes kislányra emlékeztetsz. Kelly, most már menj fel öltözködni. Hol van Jasper? Nem vehet el téged abban a szakadt pólóban. Csak az utat bámulom. Hát, ha eljön. Tudom, de bárhogy is legyen, csak az számít, hogy rád találtam. Én pedig rád. Tudod, hogy majdnem azt mondtam, hogy újra rád találtam? Én is. Elég lököttek vagyunk. Határozottan. Ez aztán 1 percig sem kérdés. Jaj, Kersz néni, ne sírj. Ez egy boldog nap. Tudom én. Sokszor életünk legszebb pillanatai, a legboldogabbak, a legrosszabb dolgokból születnek. Kersz néni. Próbáltalak édesanyát helyett is szeretni. Mindkettőnk helyett. És így is volt. Így volt. Végre találtál magadnak egy igazi feleséget. És nem csak egy felfújhatót. Ó, nézzétek, milyen szép. Elragadó. Köszönöm, apu. Tücsök. Hova mennek? Hova mennek? A
A kedves kobold elhozott. Még csak eltévedtünk. Nem baj, mi nagyon örülünk, hogy itt vannak. Nem hiszem, hogy jót tesz, de... Köszönöm. A szívemé... Amióta megkapta ezt a mesét, minden este felolvassa nekem. Minden este. Kérlelt, hogy jöjjünk el, én meg nemet mondtam. De láttam, hogy fontos neki. Ez a tündérmese. Igaz történet. Kíváncsi vagy a végére? Igen, a mesének mindig a vége a legjobb. Köszönöm. Már jönnek! Visszajönnek! Itt vannak! Kelly ígéretet tett Jaspernek, Jasper pedig Kellynek, miszerint vigyáznak egymás szívére. De mindkettőben hagynak némi helyet egy Tücsök nevű kislánynak. Megcsókolhatod. Éjjel! Gratulálunk! Éjjel! Sok boldogságot! Nézz ide! Hiányoznak. Igen, tudom. Tudom, kicsikém. Hiányzik az anyukád? Hát persze. Kelly, meghallgathatom? Aha, ezt a szívet megismerem. Apuit is hallhatom? Igen, persze. Apuci. Keressük meg a kedves koboldot, már biztos hiányol. És boldogan éltek, míg meg nem haltak. Persze csak bizonyos keretek között. Miért végződik így a mese? Nem hiszel a felhőtlen boldogságban? Bár hinnék. Én hiszek. Tudod mit? Én is. Gyerünk, Kelly! 2-1. Oké. Mondd ki! Jól van, legyen. Hiszek benne, hiszek a felhőtlen boldogságban. Gyertek! 1-2 1-2 Magyar hangok. Mezei Kitti, Tokai Csaba, Lakló Taladár, Besenyei Emma, Jelinek Éva, Kis Erika, Zborowski Andrea, Andai Kati, Kertész Péter. Magyar szöveg Fekete Zsuzsanna. Rendezőasszisztens Kőműves Réka és Popa Kinga. Gyártásvezető Bárány Judit. Szinkronrendező Talpas Iván. A szinkron a Filmcafé megbízásából a BT stúdióban készült.